Üdvözlök mindenkit, Kalmár Gábor vagyok. A mai nap a C kategóriánál az elindulás előtti teendőket fogjuk átbeszélni. 5 dolgot fogunk ellenőrizni, célszerű a végére hagyni a fékellenőrzést, mert akkor már úgyis bent ülünk az autóba, nem kell újból kiszállni. Első legyen a gumi. Mit ellenőrzünk a guminál? Megnézzük a profilmélységet. Minimum 1,6 mm-nek kell lenni, 0,75 méter kerékátmérőig, a fölött 3 mm. A miénk még az 1,6 mm-be tartozik. A második, amit nézzünk a gumin, hogy ne legyen sérülés, ne legyen dudorodás, tehát semmilyen olyan behatás ne legyen a gumin, ami a közlekedés biztonságát veszélyezteti. Aztán szemrevételezéssel megnézzük a levegőnyomást, ez már a harmadik, és a negyedik, hogy tengelyenként azonos szerkezetű legyen a gumi. Teherautóknál már meg van engedve, hogy elől, hátul más szerkezetet használjunk, de elől a kettő teljesen egyezzen meg, a méret, a mintázat, a szerkezet. Ugyanígy hátul lévő gumik is egyezzenek meg egymással, de elől-hátul tehetünk különbséget. Ennyi a gumi. Nézzük a következőt, a kormányt. A kormánynál majd alapjáraton ellenőrizzük az ilyen nagyobb járműveknél, megfogom a kormányt, elkezdem mozgatni, és közben nézem a kereket. Ha mozgatom és mozog a kerék, akkor reagál. Utána annyit mozgatok, hogy ne reagáljon a kerék, ez a holtjáték, 5-15 fok között kell lenni. Ha 20 fokot meghaladná, akkor még a szervizig sem mehetünk. Ez centiméterben nehéz megmondani, hogy pontosan mennyi, mert függ a kormány átmérőjétől, de egy teherautó esetében ilyen 2-6 centi környékén lesz. A kormány után nézzük meg majd a világításokat, 6 fényt fogunk megnézni. Helyzetjelző, tompított távolsági, a távolságinál a kék visszajelzőt is ellenőrizzük, aztán jön az irányjelző, a féklámpa és a tolatólámpa. Ezt a 6-ot fogjuk leellenőrizni. Aztán a rendszámot fogjuk megvizsgálni, hogy tiszta, látható és rögzített. Ha ez stimmel, akkor ezzel is megvagyunk. Utána jön a fék ellenőrzés. A fék ellenőrzésnél ránézünk a nyomásmérő órára, azt mondjuk tartálynyomás rendben, fékezünk, kitartjuk, picit lejjebb fog mozdulni a mutató, azt mondjuk tömítettség rendben, 10 centit mozdulunk, fékezünk, és azt mondjuk, hogy fék rendben. Így néz ki az ellenőrzés, és erre körülbelül 3 percünk lesz. Meg fogom mutatni, hogy tudunk időt nyerni, úgy, hogy az ellenőrzésnél egy körbemenettel akár több dolgot is tudok egyszerre ellenőrizni. Nézzük meg, hogy tudunk időt nyerni. Felkapcsoltam a helyzetjelzőt, tompítottat, a reflektort, és rátettem az irányjelzőt is. Tehát az egy körbemenetelnél tudom ellenőrizni egyszerre a fények nagy részét.